A betonelemeket töri apró darabjaira ez a munkagép. Már egy hete tartanak a bontási munkálatok az Orosházi úti felüljáron. A hétvégén azonban komolyan beindult a munka, hiszen a simpárok feletti tartószerkezetek bontását kezdte meg a vállalkozó. Pénteken este 22 órától hétfő hajnali 4 óráig teljes vágányzár volt érvényben a Csabai pályaudvaron, hiszen a bontást csak áramtalanítás mellett végezhették. Indul a lángvágó, szikrázik a flexgép, hamarosan egy újabb, nagyobb darabot emelnek le a hídból. Néhány perccel később pedig a levegőbe emelkedik az óriási fémdarab. A kiemelt darabot aztán feldarabolják és elszállítják. A munka precizitást és szervezettséget igényel, hiszen határidőre dolgoznak a munkások. Ráadásul a feladat nem veszélytelen, hiszen a hídon már sok az elbontott rész. A bontást egy bontógéppel végezte, és a kiemeléshez, tehát az egyes bontott darabok kiemeléséhez az acélpályaszerkezetet lángvágóval darabolták, majd egy 200 tonnás teherbírású darúval történt az egyes daraboknak a kiemelése. Érdekesség, hogy a városból egyébként rengeteg érdeklődő több család gyerekekkel látogatott a helyszínre, és a munkaterületen kívülről figyelték, hogy hogyan bontja el a vállalkozó a vasútfelett átívelő hidat. Így nézett ki az Orosházi úti felüljáró szombaton délután oldalról. Látszik, hogy már egy jó nagy darab hiányzik belőle. Úgy tudjuk, a vállalkozónak sikerült az ütemterv szerint elvégeznie a hétvégére tervezett munkálatokat, így hétfőn reggel megindulhatott a vasúti közlekedés a pályaudvaron. A bontási munkálatok azonban folytatódnak tovább. A híd teljes bontása folyamatosan történik. Ugye ezek voltak azok a munkálatok, amelyek feltétlenül szükségesek voltak vágászár ideje alatt elvégezni. A nagyobb munkálatokat most végezte el a vállalkozó, de természetesen a későbbiekben is még lehet számítani ki további bontásra. A hétvégi munkálatok éjjel-nappal zajlottak a szűk határidő miatt, ez jelentős zajterhelést okozott a környéken élőknek, de a NIF szakemberei azt mondják, ezzel kapcsolatos bejelentés nem érkezett hozzájuk az elmúlt két napban. A következő hetekben nem kell számolni éjszakai munkavégzéssel, a vállalkozó szakemberei csak munkaidőben végzik a híd elbontását.